Na nézzünk egy fiktív sztorit. Mi ez a lárma? Megint van két semmire kellő látogatónk. Igen? Két hülye gyerek. Bent fogócskáznak a növények közt. Az egyik előbb felrúgta a cserepes rózsát, majd a másik behajította a chipses zacskót a kaktuszok közé. Apuka persze nyomkodja a telefonját közben, nagy ívben leszarja a szarházi kölkeit. Óriási. Jaj, anyám! Igen, a tettesek. Juci és Manyi, testvérek. Ultra neveletlen két kamasz. A gyermekek nevelése valahogy elmaradt. Szüleik mindig tabletet nyomtak a kezükbe, amikor nem volt kedvük vagy idejük foglalkozni velük. Ők kettő azon 12 minifigura közül, melyek megtalálhatóak a 3792 darabos új Lego setben, de nézzük akkor hivatalosan is. Sziasztok, én Tatár Gergő vagyok, és ez itt a Szélrózsa minden iránya, és a Lego kiadott egy szerintem állati jó szettet idén év végén, ez pedig a Botanikus Kert, és erről készítettem egy videót a magam módján, ezt szeretném most megmutatni nektek. Jó nézést hozzá! Méretes doboz, vastag összerakási útmutató, 29 zacskó, ezek a főbb jellemzői ennek a leginkább az épületek közé sorolható 50 cm széles Lego setnek. A kiskönyvében a növényekről és a botanikus kertekről is találhatunk némi információt, mely rögtön az elején járul hozzá nagyban a hangulat fokozásához. Folytassuk a sort a minifigek bemutatásával. A kert egyik kertész mindenese, Jani, aki igazi ezermester. 19 éves kora óta dolgozik itt, rendkívül szorgalmas, csak dohányozni áll meg, igaz, azt elég gyakran teszi. Kolléganője Mici igazi megszállott. Biológus, ökológus, kutató, vagy 4 diplomája is van, szinte az egész életét itt tölti. Persze ezek a bemutatkozások fikciók, én találtam ki őket. Ő így Joseph, aki 56 után disszidált, az Egyesült Államokba költözött, és a rendszerváltásig nem is jött haza. Szüleivel eleinte Ausztriában tudott találkozni. Kint megházasodott, ma is jól menő ingatlanos cége van odakint. Maga az épület elképesztő alapossággal lett kidolgozva, lenyűgözően bámulatos részletek fedezhetőek fel benne, összerakás közben időnként döbbetten álltam, illetve ültem, de hogy mikre is gondolok, nem sokára még részletezem. A dolgozók közül Jucus furcsa egy teremtmény, bár munkáját jól végzi, mentálisan nem mondható, hogy 100%-osan stabil, némi bipoláris beütéssel. És bár nem bizonyított, de korábban volt egyszer egy gyanús ügye is itt. Egyszer a teljes adott napi bevétel eltűnt a Botanikus Kert büfének a kasszájából, amikor ő volt beosztva. Ő váltig állítja, hogy nem ő tette, elmondása szerint, amikor záráskor kint sepregetett, akkor emelhette ki sunyi módon valaki bent az összes pénzt. A vezetőség bizonyíték híján megkegyelmezett neki, igaz, azóta nincs a kávézóba beosztva. Győző a kert igazgatója, menedzsere. Igazi üzletember. Annó a bezárás előtt álló, veszteséges intézményt ő hozta vissza a semmiből, a romos lepukkant épületet pályázatokból felújítatta, majd ő futatta fel és tette nyereségessé az egész kertet. Erik egy ismert norvég természetfotós, több nemzetközi díj és elismerés birtokosa, igazi utazó. Nemrég érkezett a környékre, ma éppen a kertet fotózza. Bevallom, fene a pofáját a Sony Alpha 1 Mark II-es fényképezője miatt. Irigylem. A látogatók közül ők Ancsi és Bendegúz. Mindketten szeretik a természetet, nagy kert és park rajongók.
Bárhol járnak a világon, mindig felkeresik a helyi hasonló jellegzetességeket. Miután elkészült az épület, meg is érkezett az első látogató, Zuzu, aki a lányának segít a szakdolgozatában, melynek témája a világ botanikus kertjei. Személyesen ismeri Győzőt is, így megfelelő háttértámogatással készül majd el a lánya esszéje. A jegypénztárban külön díj ellenében audioguide-ot is bérelhetünk, így minden növényről szóban is részletes információhoz juthatunk. Amúgy a kertben és az épületben a Lego, ha jól számoltam, összesen 37 féle növényt kreált meg és helyezett el, melyek fajtáira a szakavatott szemek könnyen ráismerhetnek. De aki nincs otthon a növények világában, azoknak a minden növény előtt elhelyezett kis információtáblák is segíthetnek. Az elemek nagy része régebbi Lego elemekből áll, melyek kreatívan felhasználva tökéletesen növény vagy virágképét mutatják. Mindenféle és fajta növényből többet is megtaláltunk, még gombák is bőségesen találhatóak itt. Kimaradt a bemutatkozásból még Gabi, a bohókás tudós, aki távcsövet használ az alaposabb megfigyelésre. A nagy belmagasság teret ad a méretesebb növényeknek is, a páratartalmat speciális elektronika szabályozza. A sivatagi növényeknek rendelkezésre áll egy trópusi kert is, ahol egy szál pólóban is könnyen melegünk lehet. A megfáradt látogatók az épület kávézójában falatozhatnak kedvükre fánkokat, sütiket, fagyikat, illetve ihatnak különféle kávékat, üdítőket. A kerthelyiségben lehetőség nyílik kényelmesen megpihenni és csevegni, ahogy teszi ez Zuzu is, aki összefutott régi ismerősével, Ancsival. Győző sokszor személyesen is jelen van mindenhol, barátságossága és ügyfélcentrikussága messze földön híres a rendszeresen ide látogatók körében. Az állatvilág sem elhanyagolt, összesen 7 féle állatot találtunk a szettben. Nyuszi, mókus, madarak, kutya, bogarak. Az ügyesebbek bátran be is költöztek, és az üvegház egyik fenti sarkában építettek maguknak lakhelyet. A kertben rózsák, tulipánok tucatjai pompáznak különböző színekben. Alkalmanként árusítják is őket az üzemeltetők. Az épület egyébként szecessziós stílusban épült, igényes kovácsolt vas díszítésekkel, kapaszkodókkal, korlátokkal, lépcsőkkel. És ha már növények, akkor megpróbálkoztam a Planet növényhatározó applikációval is, hogy megnézzük, mit szól az itt található növényekhez. Nos, alapból mindegyikre azt mondta, hogy nem növény, így meglepő, de amikor életlen képeket készítettem, akkor bizony némelyikre már adott tippeket, helyjel közzel alaposan eltalálva az adott növényt, és már csak 1-2-re mondta azt, hogy ne próbáljam átverni, mert az bizony nem növény. Vicces volt ezt is kipróbálni. Na hát ez a videó ennyi, szerintem egy baromi jó szett ez a botanikus kert, iszonyatos részletes kidolgozottság, masszív látványos megjelenés. Nagyon élveztem összerakni és a részletekbe belemerülni. Ha tetszett a videó, azzal tudsz támogatni, hogy feliratkozol és lájkolsz, esetleg kommentelj. Ja, és elárulok még egy titkot. Ezek a növények, ez a húserő növény is, ez már itt nőtt a botanikus kertben.
Célom továbbra is a szélrózsa minden iránya. Tartsatok velem a jövőben is. Köszi a nézést. Sziasztok!